Tehát képviselő úr, most mi ezt? Egyébként napi rendel kapcsán úgy is fogunk vitatkozni, ismerem annyira a cseréképviselőrat, hogy ott is fel fog szólalni. De a napi rendek után, a zárt napi rend előtt, korlátlan időben, jó? Tehát itt, sőt, hogyha ne adj Isten tényleg kimeríteni a korlátlan szót, akkor az átnapi rendek után újra élőben bekapcsoljuk a közvetítést. Képviselőrrel, ha csak ketten is itt maradunk, és addig vitatkozunk, ami képviselő úrnak kedve van. Isten őriz, hogy valaki a demokráciát csorbítsa, és önbe folytsa a szót. Hogyha már a hasznos idióta kifejezésnél tartunk, akkor a közösségi médiás szakembereink azok rendkívül hálásak Cseri Tamásnak, hiszen óriási nézettséget produkál itt a szerencsétlenebb hozzászólásaival. Nagyon szíves, én is hálás vagyok, képviselő úr. Azért is hálás vagyok, hogy ön egyedül eljött a városi televízióba. Lázár János soha nem mert kiállni egy nyílt vitára, soha nem mert egy élő vitára kiállni. Sem a televízióban, sem a saját rádiójában, sem a választási fórumokon, sehol, soha. Ez a hős, bátor ember, aki még nem született olyan ember, akitől megérne, nem mert kiállni egy nyílt vitára. Orbán Viktor csak zárt körben, csak a sajátjai között, kis székét hurcolva, kis székére állva elmondta az előadásait, soha nem mert kiállni egy nyílt vitára. Soha. Még a tőle független sajtó kérdéseire sem mer válaszolni, csak megrendezett körülmények között. Mi valóban hívei vagyunk a demokráciának, képviselő bármikor. Jó? Akár ön, akár Lázár János, akár Orbán Viktor. Én megyek nagyon szívesen, bármikor, bármiről vitatkozhatunk. Jó? Tehát meghallgatjuk, válaszolunk az önök hozzászólásaira, a beadványaira, türelemmel viseltetünk az önök, hát legalábbis hazudozása, akkor mondjuk itt iránt. Jó, tehát a demokráciáról és a vitaszellemről talán ennyit. És akkor egy másik kérdés rész, ami valójában az érdemi hozzászólása volt talán, az a kérdés, hogy a 32 milliós bírság az korrupciót takar, vagy nem. Föl sem merült, soha. Lázár Jánosban fölmerült, tett egy följelentést a közbeszerzésünk, illetve annak azt helyettesítő koncesziós eljárás, így hívják. Tehát amikor mi kiválasztottuk a város tömegközlekedési közszolgáltatóját, autóbusz személyszállítási közvállalkozóját, vagy vállalkozóját, akkor mi koncesziós eljárást alkalmaztunk. Ezt kifogásolta most a közbeszerzési döntőbizottság. Azt bizonyára tudja ön is, hogy kihez tartozik ez a bizottság. Ez a miniszterelnökséghez tartozik. Ez egy politikai szervezet. Ez nem egy teljesen független hatóság. Sajnos Magyarországon ilyen teljesen független hatóságok effektíven nincsenek. Tehát senki ne gondolja, hogy akár a bíróságok is teljesen függetlenül hoznak korrupciós ítéleteket. Az Európai Unió is ezt kifogásolta, hogy nem, nincs meg a bíróságoknak a függetlensége, ezt tapasztaljuk sajnos időről időre. De a közbeszerzési döntőbizottságról még a legkormány támogatóbb valakik sem mondhatják, hogy ez egy független intézmény lenne. Nem, ez egy politika által irányított szervezet, amelynek az az irdatlan mennyiségű korrupció, ami akár ebben a városban volt 2017-ig. Az, ahogy itt rendszeresen ugyanazt a tucatnyi, sőt, fél tucatnyi vállalkozót hozták ki minden közbeszerzésen, olyanokban is, amihez még a működési engedélyükben bejegyzett tevékenység sem társult. Jó, tehát egy villanyszerelő vállalkozónak kertészeti munkát adni, úgyhogy a közbeszerzés gyakorlatilag megnyerte a közbeszerzést, mire bejegyezte a tevékenységei közé. Jó, csak azért, mert Lázár János rokona. Tehát azért mondom, hogy itt nálunk az az irdatlan mennyiségű lopás, csalás, hazugság, a közbeszerzésekkel való trükközés, ami volt, azt érdekes módon nem vizsgálta ez a hatóság. Az, hogy most koncesziós eljárást folytattunk le, ezt most kifogásolták. Tetszik tudni, hogy eddig milyen eljárásban szereztük be a Holán buszt is többek között, 5 évvel ezelőtt. Koncesziós eljárásban. Hogy az összes többi önkormányzat az országban egyetlen egy kivételvel minden esetben koncesziós eljárás folytatott le, és nem közbeszerzést. Csak bennünket büntettek meg ezért. És bennünket is csak most. Érdekes módon az, hogy eddig évtizedeken keresztül koncesziós eljárás volt, legalábbis mióta a törvény ezt írja elő, az, hogy az összes többi településen koncesziós eljárás volt, ez nem zavarta a közbeszerzési döntőbizottságot, csak az, hogy Hódmezővásárhelyen az volt. Van egy sajátos vonulata egyébként ennek az ítéletnek, aminek örülünk, és ami jóval több mint 32 millió forintot jelent adott esetben a városnak. Ugyanez az ítélet, ez azt mondta, hogy a Volánbusznak az ő általuk létrejött szerződés, ami természetesen a bíróság, rendőrség, bocsánat, szerint sem jött létre, hiszen nem érte alá a Volánbusz. Ennek ellenére teljesen erkőstelenül, etikátlanul működtetik a járataikat az adófizetők pénzén azóta is. Nos, ez ugyanez a
döntés kimondta azt is, hogy az ő szerződésük is érvénytelen. Jó, tehát magyarul a Volánbusznak semmilyen jogalapja nincs, hogy ő miért járatja a buszokat. Ugyanez a döntőbizottsági ítélet, és itt nem 32 millió forintról van szó, hanem már az eredeti szerződés szerint is 120 millió per év. Jó, azóta nem azt járatják ők, amit a Jóványbuszok járnak, mert az 243 millió lett volna Volánbusszal évente. A Jóvány Gyulával meg 98. Jó, tehát van egy kis különbség itt a hatékonyságban. A korrupció föl sem merülhet. Mi a legjobb vállalkozót választottuk ki, a legjobb ajánlat alapján nyílt versenyben. Ez a definíciója annak, hogy valaki korrupciómentes. Jó, tehát itt nincs korrupció, illetve küzdünk ellene, ez a helyes kifejezés, mert természetesen időről időre azért vannak próbálkozások, és ez egy folyamatos figyelmet igényel, ezért állítottunk föl egy beszerzési tanácsot, ahol általában legalább egy tucatnyi szakember ül ott, és csak közösen megvitatva a dolgokat, konszenzussal hozunk döntést arról, hogy elfogadható egy beszerzési eljárás, vagy nem. Van-e valódi verseny, vagy nincs. Példa az egész ország számára, ha már a kék szalagnál tartunk, ez a korrupciómentesség. Nos, csak azért, hogy milyen hatósági üldözésnek vagyunk kitéve, és hogy a kőfalon túl érdekel bárkit, hogy mi van a Hódmezővásárhelyen. Hát most azon kívül, hogy Lázár János az a kőfalon túl rendelkezik igazán befolyással, miniszterként, talán senkit nem lephetett meg. Tegnap 6 teli autónyi ellenőr szállta meg a Joványbusznak a buszait, a telephelyeit, állította le őket menet közben, ellenőrizték a jegykiadását, a műszaki állapotát a buszoknak, számláikat, pénzügyeiket, mindent. Jó, nincs hatósági zaklatás. Szerencsére mindent rendben találtak. Ugyanígy a közétkeztetés. Az a közétkeztetési cég, amely nyílt versenyben a városnak évente legalább 50 millió forintot spórolva, 200 millió forintnyi beruházást már végrehajtva a város épületein, elnyerte a közétkeztetési szolgáltatásunkat. Eddig valamiért rajtunk kívül csak fideszes településeken nyert, tehát nem lehet mondani, hogy bármilyen politikai befolyás lett volna itt a mi esetünkben a kiválasztásnál. Érdekes módon az összes többi telephelyükön átlagosan évente 2-3 ellenőrzést kap. A 2,5-el szemben állunk, az első 10 hónapban kapott 26 ellenőrzést. Nincs hatósági zaklatás. Senkit nem érdekel a kőfalon túl. Hát én úgy látom, hogy valamiért iszonyatosan fáj a Fidesznek az, hogy itt korrupciómentes példát tudunk mutatni. Lehet, hogy fáj az ellenzéknek is. Ezt el tudom képzelni. Krupizer képviselő úr sem fogja tudni megmagyarázni, hogy Gyurcsány Ferenc 2005 őszén miért módosította úgy a törvényeket, hogy Polt Péter és Varga Zsé András hatalomban maradjanak. Krupizer képviselő egy olyan pártot támogat, annak a pártnak az érdekeiben szavaz, sokszor a város érdekeivel szemben, amely párt Polt Pétert tartotta hatalmon, amelynek a vezetője Polt Pétert tartotta hatalmon. Amikor lehetősége lett volna Orbán Viktor elszámoltatására, soha nem számoltatta el a korrupciót. Ez legismert kérdés. De sajnos a tavalyi kampányban ugyanezt megtapasztaltuk. Pontosan mert láttuk azt, hogy hogyan szabotálták el egyes ellenzékiek az akkori kampányt. Jó, valaki csak azt várta, hogy elbújjuk a választást, és más valakire lehessen fogni. És ebben tökéletes az együttműködés a kormány és az ellenzéknek ezen része között. Nagyon szeretném, hogyha egyszer ők is korrupció ellenességből mutatnának példát, átláthatóságból, és nem olyan emberek akarnak vezetni az országot, akik nincstelenekből lettek sokszoros milliárdosok, miközben politikusok voltak. Ez erkölcsi kérdés. Hogy amikor valaki politikából él, milliárdos lesz a politikából, nem számoltatja el a másik tolvajt, akkor alkalmas-e arra, hogy azt higgyük, elhiggyük neki, hogy majd most leváltja, és majd most elszámoltatja. Miközben amikor megvolt az esélye, akkor is csak akadályozott. És most is hazudoznak. Arról, hogy kit támogatott a Fidesz az előválasztásban. Hogy a Magyar Hírlap PR-cikket írt Doblev Káráról, hogy a Pesti Hírlap címlapon ellenem támadt az előválasztás alatt. A Fidesz minden erővel azon volt, hogy Doblev Klára legyen az ellenfele, akire egy egész estés filmet is készített, mert erre készült föl. Neki kellemetlen meglepetés volt, hogy most nem Gyurcsány embere lett. No, úgyhogy örülök, hogy Cseri Tamás ilyen jót szórakozik ezen. Igen, valóban. Ezt mindig, amikor az ellenzék egymást szidja, az a Cseri Tamásnak mindig örömet okoz, úgyhogy örülök, hogy legalább ilyenkor sikerül örömet szerezni önnek.
ha már annak nem is tud örülni, hogy a város még ellenszínben is fejlődik, hogy ezek a joványbuszok szemben a volánbusszal ezek rendszeresen tömve közlekednek. Gyöngyösi Ferenc alpolgármester úr tegnap előtt a 28. utas volt a Béketelepről induló reggeli járaton, amikor busszal jött be. Tudom, önök szerint ezek mind statiszták. Ezt írják. No, tehát ezek a képlenségek. Amikor új kishomokról bejön a busz, és az egyik kismama ismerős meséli, hogy ő a harmadik volt, aki babakocsival utazott a joványbuszon, és már úgy kellett sakkozni, elhelyezni a babakocsikat a buszon. Jó, tehát szemben korábban 120 millió évente két óránként üresen járó buszokkal, most a városnak kevesebbe kerül az a buszjárat, ami óránként indul, ami egyre többen vannak, pótlójáratokat kell indítani, nagyobb buszokat kell betenni, mert annyira népszerű, értem én, hogy Lázár Jánosnak és önöknek ez fáj, hogy valamit mi megoldottunk, mert okosabbak vagyunk és nem lopunk. És akkor beszélhetnénk még az emlékpontnak a oldaláról is. Amikor lopással készül valami, akkor annak a minősége is rossz. Ez ilyen egyszerű. Jó, még csak tájékoztatásul, tehát mi a különbség például a nyilvánosság tekintetében a koncesziós eljárás és a közbeszerzés között. Nálunk a koncesziós eljárásban mi legalább annyi nyilvánosságot adtunk. Ennek a beszerzésnek nyíltan ki volt írva, a magyar közlönyben megjelent, három helyi médiában megjelent, a város honlapján nyilvánosságra lett hozva. És igen, volt három érdeklődő pályázó, kettő be is adta, és a legjobbat választottuk ki Jovány Gyula személyében azóta is. Látjuk, hogy nagyon jól döntöttünk, mert szemben a tramtrénnel például semmilyen műszaki probléma nem volt. Ezek a buszok nem álltak le, nem dugították el a forgalmat, mint a volánbusz buszai. Alacsonypadlós, alacsonyfogyasztású, környezetbarát, kényelmes buszok, és pontosan járnak. Nagyon szeretnénk, hogyha a tramtrén felnőne ehhez a feladathoz és ehhez a színvonalhoz.